Nos, kedveskeim, valahol itt szakadtunk meg legutóbb, mivel hogy lemerült a nyomi kameránk. Na, ha is tartottunk akkor? Itt most éppen, tessék, itt kopog mögöttünk Györgyi, itt ez a kopogós cipője. Tehát ha kopogást hallotok, az nem a szellemek kopognak, az a György lesz majd mögöttem. Szóval itt lemegyünk, itt körülnézünk, igazándiból ez itt egy ilyen marhasogodás van, az mondjuk éppen nem tetszik nekem, de mindegy. Szóval itt is elmegyünk erre, lámpa, tessék, egy lámpa. És ő... Itt lakik a nyúl, ezt ott van? Igen, itt egy nyúl is, ezt most rá is zoomolok nektek. A nyúlra. Tehát itt egyébként azt kell tudni, nem tudok rá zoomolni. Azt kell tudni, hogy rengeteg nyúl van a környéken, amit a György azt mondta, hogy ne zavarjak el, és egyből is zavartam így aztán. Egy nyúl volt, itt csak egy nyúl lakik. Egy nyúl lakik, azt mondja György, és ez pont itt kinnapozott. Mindegy, szóval itt van egy nyúl, itt van egy kis utcácska, erre itt most kimentünk. Ma világosan, és miért is jövünk ide? Azért, mert itt van a garázsunk. Elvileg hoztam magam a garázsnyitót is. Mindjárt. Segítek? Nem kell segíteni, köszönöm. Itt van garázsnyitó. Igazán hozom, így látjátok, garázsnyitó. Megnyomom. Kinyílik a nyomi garázsunk. Nyílik. Nyílik neki. És mi van itt? Na ugyan mi van itt? Hát egy nyomi autó. Itt van a nyomi autó. És hogy beljebb megyünk. Meglátjuk. Itt meglátjuk. Itt van Norbert bicikli. Tada! Györgyi bicikli. Tada! És egy tonna doboz. Ugye milyen jó? Nem, egyáltalán nem jó, gyűlölöm őket, de a Györgyi szereti őket. Ezen kívül Györgyi felhívta a figyelmet, hogy itt van egy döglött csótány is valahol. Elől van. Ráparkoltam. Ez most majd egy időrablás volt, ezt majd kivágjuk. Nem, ott van. Hol? Itt a bicikli előtt szokott lenni, de hogy fogok innen kiállni, Nyomika? Ott van a döglött csótány. Nem látom a döglött csótányt, van kicsi, ezt majd kivágjuk. Na, figyelj! Na mehetünk. Ide ráparkolt a bicikli, mert normális vagy szívi? Kicsikém, figyelj, hagyjál már, jó? Tehát figyelj, nem mész föl, kicsikém, olyan jó ízel voltam eddig. Nagyon beálltál. Na, egy kis vágás után itt vagyunk. Itt volt az autó, meg a megadás, ezt most becsukjuk. Így csukódik, pam. Annyira ő nem érdekes, és most egy kicsit elmegyünk sétálni. Nem a postádához? Egy kicsit elmegyünk sétálni. Megnézzük, hogy mi itt a helyzet. Erre felmegyünk. Egy kutyát találtunk, amit éppen izogatott minket, de nem baj. Szóval itt most megyünk, itt van egy kis sétányocska. Itt megyünk egyenesen. Itt már látszik már valami, nem tudom, látszik-e? Nem látszik szerintem egyébként. De minden esetre itt van nem olyan nagy távolságra tőlünk egy úszómedence, amihez elvileg kulcsunk is van. Kulcsunk is van hozzá elvileg. És hogy kinyitom, akkor itt elvileg be tudunk menni. És itt van Györgynek a nagy háta, ő éppen besétált a képbe. Ezt majd kivágjuk. És itt van egy kis úszómedence itt nekünk, amit igénybe vettünk kis napágyakkal, mindenféle ilyesmivel. A György így demonstrálja, hogy ez milyen jó is valójában. Ilyen jó. Györgyi, most nagyon jó vagy? Most nagyon jó érzed magad? Nap süt? Nem süt most rá. A nap, ő az helyen feküdt le. Itt van, hogy elmegyünk erre. Akkor itt van kicsi medence, és az ember elmegy még erre felé. Megy itt tovább. Azt mondja Györgyi, hogy a víz hideg. Ő azt mondja, hogy a víz nagyon hideg. Mindegy. És megyünk tovább. És itt mit találunk mindjárt? Mit találunk? Hát itt találunk egy ilyen jacuzzit, vagy mi a halált. Igazándiból én nem tudom, hogy ez micsoda. De egy ilyet találunk, és ebben így mozog a víz benne. És ebben ez meleg víz, Györgyi? Nézzük, mit mond a Györgyi róla. Itt jön a Györgyi, megnézi, hogy meleg víze. Ennek melegnek kell lenni. Meleg? Ez forró víz, amiben most ez forró víz, ezt mondja konkrétan, na mindegy. Tehát ez a kisebbik medence, de ez van itt a legközelebb hozzánk. És még sosem voltunk egyébként itt kint. De ma voltunk egy ilyen kis hasonló helyen, kis házi buliban, és az nagyon jó volt. Ja, egyébként itt ott vannak, azt nem is mutattam meg. Ja, Meg kell még néznünk a grillsütőket is. De itt van ilyen zuhanyzó is, meg WC. Zuhanyzó van, WC, ez mondjuk annyira ő nem érdekes, mert mondjuk WC másott is van.
És itt hátul még vannak ilyen kis grillsütők is, amit elvileg mindig takarítanak. Szóval csak az ember idejön, elvileg ez most tiszta, ezt nézzük. Hát annyira nem tiszta. Meg kicsit szét is másra, de gázos grillsütő minden esetre. Itt van ilyen gáz, és még egy lámpa is van hozzá, ha jól látom. Lámpa is van hozzá, ez itt esetleg jobb. Grillsütő is van. Hát gondolom, hogy az alufóliát kell rákni, és akkor kész. Itt van egy telefon is, ezt nem tudom, hogy mondjuk miért van itt. Itt vagyunk. Na, szóval ez igazándiból így legalábbis most így rövid távon befejezzük a turnénkat. Remélem élveztétek. Még a posta